Ma bepillantást nyerhettek az utóbbi idők egyik legtöbbet vitatott történetének hátterébe. Valóban összelopkodta Rick Riordan a Percy Jackson történetét, ahogyan sokan állítják, vagy csak ugyanazokból a forrásokból merített, amelyekből többek között J.K. Rowling is a Harry Potter megírásakor. Miért utasította el Kiron szerepét Pierce Brosnan a Szörnyek tengerében? Lesz-e Percy Jackson 3? Többek között ezekre a kérdésekre kaphattok választ a mai videónkból. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk a Two Generations csatornáján, ahol a legjobb könyveket és filmeket mutatjuk be az újabb és a régebbi generációnak. Nagyon örülnénk, ha támogatnátok a csatornánkat azzal, hogy feliratkoztok, lájkoltok, hozzászóltok és megosztatok a videóinkat a barátaitokkal. Kövessetek bennünket Instagramon is és Twitteren is, ahol további információkat találtok a készülő videóinkról. Rick Riordan Percy Jackson és az Olimposziak sorozata 155 hétig vezette a New York Times bestseller listáját a gyerekkönyvek kategóriájában. A 12 éves hiperaktív diszlexiás fiú története, akiről kiderül, hogy Poseidon fia, sokakat elvarázsolt, de egyszer mind sokakat fel is dühített, hiszen a Harry Potter széria hatalmas sikerét kihasználva egy igencsak Harry Potteres alaptörténettel indít. Tínédzser, hátrányos helyzetű fiú rájön, hogy szuperképességei vannak, és hatalmas gonosz erő az életére tör, kalandjai során pedig két barátja kíséri, egy lány és egy fiú. Ugye ennyiből simán lehetne Harry Potter is, vagy Percy Jackson is. Az 5 részes könyvsorozat első 2 részéből film is készült, melynek első részét ráadásul a 2 Harry Potter filmet jegyző Chris Columbus rendezte, ezzel még jobban elmélyítve a hasonlóságot a 2 történet között. Sajnos a filmadaptációk azonban meg sem közelítik a Harry Potter filmek minőségét. Ráadásul a könyvekben leírt eredeti történetet sem tartik igazán tiszteletben. A szerzőről. Richard Russell Riordan, amerikai regényíró tanár, legismertebb műve a Percy Jackson és az Olimposziak sorozat, melynek első 2 részéért Mark Twain díjjal jutalmazták. Percy Jackson karakterét saját fiáról mintázta, aki szintén hiperaktív és diszlexiás. Az ő kérésére írt regényt a görög mitológia felhasználásával, melyet első kritikusként saját tanítványai véleményeztek, mielőtt végső formáját elnyerte volna. Riordan saját bevallása szerint ámulattal figyelte a Harry Potter sorozat sikerét tanítványai körében, akikkel többször is elbeszélgetett a témában, hogy megtudja, mi az, ami annyira megragadta a gyerekeket a Harry Potter kalandjaiban. Majd úgy döntött, felhasználja a formulát a saját könyvében, vigyázva arra, hogy csak olyan hasonlóságokat engedjen meg magának, amelyeket Rowling ugyan szintén felhasznált, de nem ő találta ki, mint például a 3-fejű kutya, aki Rowlingnál a Bolyhoska névre hallgat, a Percy Jacksonban azonban a görög mitológia Kerberosza, ahonnan nyilván Rowling is vette. Nem volt könnyű a teljes munkaidős tanári hivatás és a már amúgy is évente egy könyv megírása mellett Percy Jackson kalandjaival foglalkozni, de Riordan a fia kedvéért vállalta, nem is sejtve, hogy ez a sorozat hozza majd neki a világhírt. És hogy az 5 részes sorozat után még sok-sok könyvet ír majd a mitológiai alapokkal, amiket úgy kapkodnak majd el a könyvesboltban, mint a cukrot. Történet. A főszereplő Percy Jackson, akit 12 évesen minden iskolából eltanácsolnak, mivel hiperaktív és diszlexiás. Megtudja, hogy ő Poseidon, a tenger istenének fia, és hogy a legendás lények a görög mitológiából még mindig léteznek és mindig is léteztek. Barátjáról, Groverről kiderül, hogy egy mitológiai lény, egy szatír. A mitológia tanáráról pedig, hogy egy kentaur. Zeus villáma eltűnik, Percy pedig főgyanúsítottá válik az ügyben, így elindul Groverrel és Annabettel, aki szintén egy félisten, hogy megtalálják a tolvajt és kiszabadítsák Percy édesanyját, akit Hades, aki szintén szeretné megkaparítani a villámot, fogva tart az alvilágban. Ezen a ponton teljesen elválik a filmadaptáció sztoria a könyvben megírt történettől, kihagyva Ares mesterkedését és Kronosz visszatértét, olyan szinten megváltoztatva az alaptörténetet, hogy a lehetséges folytatásokban már egyre kevésbé van rá esély, hogy a könyvhöz hűen folytatódjon a sztori. Szereplők.
Az első részt Chris Columbus, a másodikat pedig Thor Freudenthal rendezte. A két rész összköltségvetése $185 millió volt, bevétele pedig $428 millió. Az első rész IMDb értékelése 5,9, a másodiké 5,8, melyek a viszonylag alacsony bevétel mellett elárulják, miért nem készült harmadik rész is ebből a filmből. Percy szerepében a pillangóhatásból vagy a gamerből is ismert Logan Lerman láthatjuk, két barátját, Grovert és Annabethet pedig a lottószelvényből is ismert Brandon T. Jackson és a Baywatchban Summer Queen-t alakító Alexander Daddario játsza. Igazi nagy nevekkel is találkozhatunk a filmben, mint Sean Bean, aki Zeus-t alakítja, és ezúttal kivételesen nem hal meg a filmben, valamint Pierce Brosnan, aki a mitológia tanárt, Kentaurt játsza az első részben. Egyes meg nem nevezett források szerint azért volt rossz a film, mert Sean Bean nem halt meg benne. Érdekességek. A könyvsorozatban rengeteg ellentmondással találkozhatunk. Percy édesanyja például azt állítja, hogy egy nyáron találkozott Poseidonnal, és ekkor fogant meg Percy. Percy születésnapja mégis augusztusban van, ami akárhogy számoljuk is, egyik nyári hónaptól sem esik 9 hónapra. Ezen kívül a különböző karakterek életkora is variál könyvről könyvre, valamint Blackjack, a Pegasus néhol csődörként, máskor kancaként van említve. 2010-ben Robin és Tony DiTocco a The Hero Purses, a Mad Myth Mystery és az Atlas Revenge Another Mad Myth Mystery írói beperelték Riordan-t 100 hasonlóságot felsorolva az általuk kiadott 2 könyv és a Riordan Percy Jackson sorozata között, azt állítva, hogy Riordan ellopta az ötleteiket. A pert azonban elveszítették. A Szörnyek tengere filmváltozatának megjelenésekor mindenki csodálkozott, hogy Kiran szerepében Pierce Brosnan helyett Anthony Headet láthattuk. És el is indultak a találgatások, vajon miért nem vállalta az egykori James Bond másodszorra is a Kentaur mitológia tanár szerepét. Brosnan egy interjúban véget vetett a találgatásoknak, amikor elmondta, mennyire megalázónak találta, hogy a forgatáson világoskék harisnyanadrágban kellett játszon, hogy a CGI utómunkánál alá tudják tenni a ló altestet, amiről a szerződés aláírásakor érdekes módon senki sem tájékoztatta. Vajon miért? Könyv versus film. Ha fel kéne sorolni az összes különbséget, valószínűleg 2 részre kéne osszuk a videónkat, hiszen ebben az esetben nem egyszerű különbségekről van szó, hanem szinte teljes történet megváltoztatásokról, ami miatt a fanok világszerte kritizálták a filmkészítőit. Nagyon röviden összefoglalva a leglényegesebb különbségeket. A film elrontja a meglepetést azzal, hogy már az elején megtudjuk, ki Percy apja, holott a könyvben sokáig nem tudhatjuk meg. Percy ráadásul 17 éves, amikor a könyvben csak 12. Az egész film arról szól, hogy a gyöngyöket keresik, a könyvben pedig egy nagyon rövid részben Percy ajándékba kapja a 3 gyöngyöt. Lehet ezért nem maradt elég idő a könyv többi részét is beletenni a filmbe? Riordan már az első rész elkészülte előtt jelezte, hogy borzalmasnak találja a forgatókönyvet. Pontosan meg is indokolta, hogy miért nem állja meg a helyét a történet, sőt még azt is felajánlotta, hogy ő maga dolgozza át az egészet. A stáb azonban nem hallgatott rá. Így hiába álmodoztak róla, hogy a Harry Potter franchise nyomdokaiba léphetnek, a széria befulladt a második résznél. A Szörnyek tengere ugyanis folytatta az eredeti történet feltáncsírozását, a semmi bevételét, olyannyira belagabolyodva a változtatásokba, hogy szinte lehetetlenné tették egy évkézláb harmadik rész elkészültét, amelynek bármi köze is legyen az eredeti történethez. Riordan azt nyilatkozta, még nem látta a 2 filmet, és nem is tervezi megnézni. A hamarosan a Disney Plus-szal induló Percy Jackson sorozatban viszont ő is aktívan részt vesz, és azt ígérte, ez sokkal hűebb adaptációja lesz a könyveinek. Véleményünk. Az első gondolatunk, amikor megnéztük a filmet, az volt, hogy ez egy Harry Potter majmolás. Aztán, amikor elolvastuk a könyvet, akkor rájöttünk, hogy a filmnek nem sok köze van a könyvhöz. És rájöttünk, hogy Rick Riordannek igazából van stílusa, jól ír, a könyvek jók, élvezhetőek, nagyon sok eredeti dolog van bennük, és ahogy már elmondtuk, nagyon sok olyan dolog van bennük, amit ugyan mások is felhasználtak, többek között J.K. Rowling is, de nem ő találta ki. Nem lehet azt mondani, hogy lemásolta, vagy ellopta az ötletüket. És ahogyan a bíróság is fogalmazott annak idején, amikor DiToccóék beperelték Riordant, nem elég az ötlet, hanem a könyvnek maga a kidolgozása is nagyon fontos. Tehát attól még, hogy esetleg hasonló az alapötlet, attól még nem nevezhető valami
plágiumnak. Igen. Nektek mi a véleményetek róla, Szilvi? Szerintem jó az egész, a film is, meg a könyv is. Könyv tetszett jobban, vagy a film? Szerintem a film. Neked a film? Igen. Valószínűleg azért, mert a könyvben annyiszor belealudtál, hogy már nem emlékszel semmire. Igen. Sejtettem. Neked, Móri? Hát igazából nekem is a film tetszett jobban, de szerintem csak azért, mert ott olyan színészek játszottak benne, akiket amúgy is szeretek. Például? Hát mint Alexander Daddario. Őt nagyon bírom. Meg a kék harisnya. Alias Pierce Brosnan. Igazából azt nem is tudtam, hogy ez ki volt, mielőtt mondtad. Pierce Brosnan? Hát igen. illet volna pedig ismerni. Bár szerintem, hogyha kék harisnyában meghagyták volna, valószínűleg akkor is nagyon sokan megnézték volna a filmet. Főleg hölgyek. Szegény Pierce Brosnan amúgy azt mondta, ő borzasztóan fel volt háborodva. Azt mondta, hogy ez nagyon-nagyon megalázó volt neki, és hogy erről persze egy szót sem szóltak, amikor elküldték neki a forgatókönyvet. Ő elolvasta a forgatókönyvet, és ő neki az egészből az jött le, hogy ez egy intelligens figura, aki tanár, és harcos, és mindenkinek a példaképe, egy vezéregyéniség. Harisnyanadrágról szó sem volt benne. Hát de most mit gondolod, hogy mégis hogy akarják, majd beleültetik egy lóba, vagy nem tudom? Azért valahogy logikus, hogy valamilyen szinten CGI is kellett volna, de legyen, mert nem jó, hogy csak beleteszik egy lónak az alsó testébe. Nyami. Nem? Hát igen. Azért... Tehát gondolta, hogy egy lósegget valahogy azért mégiscsak hozzá kell ragasszanak. Ahhoz, hogy kentaur legyen belőle. Jöjjön, ez mindenben szokott lenni farsangon. Hát igen, ezt úgy oldották meg, ugye, hogy csináltak egy ilyen papírmaséból kivágott lovat, hátul belebújt egy ember, ő volt a két hátsó láb, és szaladt utána. Komolyabbra fordítva a szót. Az volt az egésznek a kiinduló pontja, hogy az ő fia, aki amúgy ugye diszlexiás és hiperaktív is, a mitológia volt az egyetlen tantárgy, amit imádott, és minden mást utált. Azt mondta Riordan, hogy olyan nagyon komoly problémák voltak a gyerekkel, hogy egyszerűen elbújt az asztal alá, amikor tanulni kellett volna, meg ilyen dolgok, tehát nagyon-nagyon komoly gondok voltak. A mitológiát viszont annyira imádta, hogy amikor ő végigért a mitológiában, tehát elmesélte neki az egész mitológiát, ugyanis a mitológia, mint tudjuk, van egy eleje, meg van egy vége, tehát nem egy ilyen végtelen történet, és mikor végigért, akkor a gyerek azt mondta, hogy hát de miért nem írsz még akkor legalább te hozzá még történeteket, mert ez így olyan kevés. Szerette. Igen. És elkezdett történeteket írni, és amellett, hogy ő már egy sikeres író volt azelőtt is, és évente egy könyve megjelent, leginkább bűnügyi történeteket írt azelőtt, a fia kedvéért bevállalta. És végül a Percy Jackson és az Olimposziak sorozat hozta meg neki a világhírt. Véleményünk a film kivitelezéséről. Mint ahogy Riordan megmondta már az elején, a sztori az igencsak sántikált, amikor olyan dolgok vannak benne, hogy Percy elkezdi idézni ugye a vizet a tetőn, Luke-kal szemben áll, és 5 percen keresztül csak idézi a vizet, Luke-nak közben a kezében van a fegyver, nyugodtan oda mehetne és leszúrhatná, de nem megvárja, amíg Percy megidézi a vizet, hogy aztán elmoshassa nyugodtan. Tehát... Igen. Erre én mondtam, hogy igen, jó, de akkor megdöbbenhet egy idővel, de nem 5 percen keresztül. De nem 5 percen még mindig döbbenek. Ha a könyvet nem is olvastuk volna, akkor is azt mondanánk, hogy a film elég gyenge volt. Így, hogy a könyvet is olvastuk, így kétszeresen azt kell mondjuk, hogy a film nagyon gyenge volt, és nagyon rosszat tettek, hogy megváltoztatták a történetet, mert ahelyett, hogy egy kicsit javítottak volna, vagy esetleg könnyebben fogyaszthatóvá tették volna a történetet, vagy bármit. Nagyon lebutították, nagyon rossz irányba fordították el, és már azzal Riordannek például az volt az egyik legnagyobb problémája a forgatókönyvvel, hogy megváltoztatták Percynek az életkorát. 12-ről 17-re, holott a könyvsorozatban, amikor a 16-ot betölti, akkor jön el egy fontos választás ideje, amit most nem mondunk el, hogy ne spoilerezzünk. De a lényeg az, hogy 12-től 16-ig lenne idő fejlődni, lenne a franchise-nak egy lehetőség, hogy még további részeket gyártson. Mint a Harry Potternél is. Mint a Harry Potternél is, ahogy az nagyon, nagyon szépen bevált. Ehelyett itt egyenesen 17 évesnek tették, mert hogy a szereplők azok ugye 20 évesek voltak, akik játszották, és választanak más szereplőt. Gyerekszínészt kellett volna választani hozzá. Hát igen. Engem. Te például Percynek nagyon jó lett volna. Nagyon. Pont akkor születtem meg. A haját passzol is hozzá.
Nagyon. Amúgy Riordan azzal sem értett egyet, hogy helyenként eléggé szabadszájú volt a szövege a szereplőknek, amiket mondtak. Tehát mondtak olyan vicceket is, amik nem annyira gyerekviccek voltak, egy kicsit olyan nagyon felnőttes hangvétele volt a zsargonnak, amit használtak, és ő azzal érvelt, hogy ugye neki az olvasó közönsége, aki a Percy Jackson-t olvasta, az 12 és 16 év közötti gyerekek legnagyobb részt, és ők azzal szerettek volna azonosulni egy ugyanolyan korú gyerekkel. És azt szerették volna viszont látni a filmben. És ezért volt az, hogy nagyon-nagyon sokan csalódtak, ezért van az, hogy az IMDb-n is olyan majdnem, hogy szégyenletesen alacsony Közepes. értékelése van. Hát a közepesnél az egy kicsit kevesebb, még a 6-ot se ért el. Tehát a jó filmek ugye 8-tól kezdődnek, IMDb értékelésen, és akkor ez még a 6-ot se ért el. Akkor erre ugye mit mondjunk. De a könyv jó volt. A könyv jó volt, a könyvet érdemes elolvasni, az egész sorozatot, főleg olyanoknak, akik mondjuk a mitológiát szeretik, mert... A film se volt rossz. Nekem Tehát nem volt, mikor én a filmet láttam ugye először, tehát a film se volt rossz, csak nem volt csak közel a könyvhöz, de amúgy maga a film, hogyha csak a filmet láttad, akkor az úgy nem volt rossz, tehát nem volt az érzésed, hogy most borzalmas a film. Tehát nekem a zenéje tetszett, igaz, hogy nem jött senki, hanem csak ilyen híres énekesektől vettek zenéket, pár olyan dal, ami jól passzolt éppen ahhoz a jelenethez, úgyhogy nekem tetszett, meg főleg azért, mert az egyik kedvenc zenekaromnak volt benne egy száma. Benne volt a kedvenc nótám. Ezért nekem tetszett. Nem? De nem a kedvenc számom, amúgy. Na most itt is látszik a két generáció, a két különböző generáció. Én egy kicsit más szemmel látom, a lányok megint más szemmel. Ezért mondhatjuk akkor azt, hogy ajánlott a film mondjuk 12 évtől 16 évig, kb. 18 évig esetleg. És akkor ezennel elkezdhetjük az értékelést is, nem? Értékelésünk. Kezdjük a könyvvel szerintem, ugye? Percy Jackson és az Olimposia könyvsorozat, Szilvi. Én sokat nem tudok róla mondani. Tehát altatónak nagyon jó, ez már egy pluszpont, nagyon jól lehet rajta aludni. 10 pont az altatóért. 10 pont. Legitim. Te? 9-et adok. 9-est. Hát akkor most, ha én is adok egy 10-est, akkor az 9,66. Szóval 9,5. Lefele kerekítve 9,5, de felfele kéne kerekíteni, mert ez a 66-tól már 50-től felfele kerekítünk, nem? Hát igen. Adjál Szóval- egy 9-es Szilvi. Nem. Adjál te 9-es. Jó, akkor 10-es. Felfele kerekítve a könyv 10-es. Majdnem, mínusz 10. 10 mínusz 10. Mínusz 10-es. Jó, film? Szilvi? 10. Nori? 10. Nem, annyira jónak találtál? Igen. Hát én 7-esnél nagyobbat nem bírok neki. És még azt is csak nagyon jó gondolom. Nem tudom, nekem annyira nem tetszett a film, tehát nem volt az. Nem volt a zsánerem. Tehát akkor 9-es az átlagunk, ugye? A 10-ből. Tínédzsereknek ajánlott. Az eredetileg elképzelt célközönség szerintem így is úgy is tínédzserek voltak, és akkor ezzel elérték szerintem, amit akartak. Csak az a baj, hogy annyira össze-visszakavarták a történetet, hogy már nem tudtak harmadik részt összehozni értelmesen belőle, és Legalábbis olyan annyira elvadították az eredeti Percy Jackson rajongókat, hogy egyrészt rossz kritikákat kaptak végig a filmhez, másrészt meg kicsi volt a bevétel, és már nem igazán érte meg, hogy egy harmadik részt megcsinálnak. De nagyon reméljük, hogy a Disney, hogyha szépen a szárnyai alá veszi, és Rick Riordan ott lesz, hogy felügyelje a munkálatokat, akkor ebből már végre egy olyan sorozat lesz, ami méltó is a könyvsorozathoz. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, és várunk titeket legközelebb is egy újabb videóval itt a Two Generation csatornán. Ha tetszett a videónk, ne felejtsetek el feliratkozni, lájkolni és megosztani a videót. Ha pedig szeretnétek mindig elsőként megtudni, mikor töltünk fel a videót, nyomjátok meg a csengőikönt a videó alatt, és ne felejtsetek el minket bekövetni Instagramon és Twitteren. Sziasztok! Sziasztok!